Tisztelt Hölgyeim és Uraim, megkezdjük a mai tanácskozást. Ránk irat 2025 első képviselőtestületi ülésének napja, amely ülésen most is, mint ahogy az elmúlt időszakban, fontos döntéseket kell meghozzunk. A jelenléti év alapján megállapítom, hogy az ülésünk a testületi tagok száma alapján határozatképes, valamennyi képviselő jelen van a mai ülésen. Kívánok jó tanácskozást! Tisztelettel köszöntök mindenkit, képviselőtársaimat, jegyző urat, a hivatal munkatársait, intézményvezetőket, a teremben jelenlévő érdeklődőket és természetesen mindazokat, akik a tévén keresztül figyelemmel kísérik a tanácskozásunkat. Kiküldésre kerültek az előterjesztések, tájékoztatók, mindenki tanulmányozhatta, a bizottságok megtárgyalták valamennyi anyagot. A napirendi pont áttekintése során az alábbiakra teszek javaslatot. Tudjuk nagyon jó, hogy az elmúlt időszakban történtek olyan események, amelyek miatt szükséges egy-két olyan döntést meghozni, amely a folytatáshoz szükséges. Az egyik ilyen esemény az volt, hogy nemrégiben Püspökladján egyik háziorvosa sajnálatos módon hirtelen életét vesztette. Dr. Nagy Lajosról beszélek, aki a 3-as körzet háziorvosi feladatellátását végezte. Emlékére kérem, hogy egy perces néma felállással adózzunk. Köszönöm szépen. Az előbb általam elmondottak is indokolják azt, hogy a kiküldött napirendi pont szerinti sorrenden módosítsunk, mégpedig azért, hogy a kiküldött anyagok között szereplő előterjesztés, feladatelláti szerződések megkötéséről című döntést igénylő kérdést előre kell venni, hiszen a mai napon a NEAK felé el kell járnunk. Úgyhogy az a javaslatom, és kérem, hogy támogassák ezt, hogy az első napirendi pont elé vegyük a különfélék napirendi pontok között szereplő A napirendi pontot, tehát így az eredeti első napirendi pont második lesz. Remélem érthető volt a javaslatom. Kérem, most szavazzunk a napirendi pont elfogadására. Köszönöm szépen, 12 igennel elfogadtuk a napirendi pontok előbbiekben elmondott sorrendjét. Rá is térünk akkor az előterjesztésre, a feladatellátási szerződések megkötéséről szóló anyagra. Mindenek előtt, mielőtt a kérdésekre átérnénk, szeretném megköszönni mindazoknak a háziorvosoknak, akik ebben a helyzetben rendelkezésre álltak és vállalták azt, hogy a helyettesítést meg fogják oldani ebben a 3-as számú háziorvosi körzetben. Természetesen az lenne a legjobb és a legpraktikusabb, hogyha ebbe a körzetbe találnánk egy olyan orvost, aki átveszi magát a praxist, és egy fix orvossal találkozhatnak a betegek. A helyettesítés időtartama alatt a rendelés ugyanúgy Nagy Lajos doktor úrnak a rendelőjében fog történni, tehát a betegek esetében nem szükséges változtatás. Ezzel kapcsolatban, az anyaggal kapcsolatban megnyitom az első körös kérdést. Megkérdezem az Egészségügyi, Kulturális, Ifjúsági és Sportbizottság vezetőjét, hogy milyen álláspontot alakított ki a bizottság. Köszönöm szépen, polgármester úr. Igen, tárgyaltuk, és a határozati javaslatban foglaltakat elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Kíván-e valaki kérdezni?
Első körben Balázs Sándor, elnök úr, parancsoljon. Köszönöm a szót. Azt szeretném megkérdezni, amikor a feladatellátási szerződéseket aláírtuk az itt szereplő orvosokkal, tudomásom szerint az úgy történt, hogy volt egy délelőtt délutáni ellátási időszak, ez 4 órára vonatkozott, illetve volt 2 óra hossza kapcsolattartás a betegekkel, és 2 óra hossza pedig az esetleges fekvő, vagyis nem a rendelés látogató betegek látogatására szolgál. Ezzel kapcsolatban kérdezném, hogy ez a helyettesítés akkor ebbe hogyan fog beilleszkedni, tehát hogyan fog magyarán gyakorlatilag megtörténni. Tehát milyen időkben és nagyjából minek, hát nem a rovására, de esetleg több beteg ellátására lesz szükség. Köszönöm szépen a kérdést. Hát, ahogy az előbb elmondtam, a betegek ebből elvileg nem vesznek mást észre, csupán az idézőjelbe persze, hogy más orvossal fognak találkozni a rendelőintézetben. Dr. Nyéki Katona Hedvig, van szükség ezt kiegészíteni a válaszomat? Hát köszönöm szépen a szót, annyit tudok mondani, hogy a helyettesítés a jogszabályoknak megfelelően történik, azzal együtt, hogy nagyon keresi a önkormányzat azt az orvost, aki majd el tudja vállalni a Nagy doktor úr körzetét, és folynak a tárgyalások. Igazából arra az időszakra szükséges a helyettesítés. Helyettes orvosokat is mindenhol kerestünk, most szerencsére a megjelölt orvosok tudják elvállalni a helyettesítést a saját körzeteik mellett, amit ezután is megköszönünk. A népegészségügyi osztályhoz fordulunk a engedélyért, de a jogszabályi keretek között, tehát ugyanúgy, ahogy a Lénárd doktor úr körzetében van a helyettesítés, és gyakorlatilag abban sem érkezett hozzánk panasz, el vannak látva, ugyanaz a metódus, de ahogy a házi vagy gyermekorvosnál is van egy ilyen helyettes körzetünk, ugyanúgy fog gyakorlatban történni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, irodavezető asszony, és ha már a köszönetnyilvánítást is megtettem a feladatot ellátó orvosok felé, szeretném név szerint is megemlíteni őket, hiszen a képviselőtársaim is osszák ezt az információt tovább, és a tévéképernyő előtt ülők is tudjanak róla, hogy mely orvosokkal találkozhatnak a rendelőben. Matkóni dr. Antos Bernadett, dr. Komoróci Károly és dr. Tőkés Levente. Ők azok, akik vállalták a feladatellátásban a helyettesítést. Úgyhogy köszönöm még egyszer nekik. A kérdések második körét megnyitom. Véleményt akar-e alkotni az anyaggal kapcsolatban bárki? Köszönöm szépen, szavazási helyzetben vagyunk, kérem, most szavazzanak. Megállapítom, hogy 12 igen szavazattal egyhangúan elfogadta a képviselőtestület az előterjesztést és a határozati javaslatban szereplő dolgokat. Egyben meg is kérem irodavezető asszonyt, hogy intézkedjen, hiszen ezt azonnal be kell nyújtani a NEAK-hoz. Amennyiben szükség lesz rám a megfelelő felületen való beavatkozáshoz, kérem szóljon, és akkor legfeljebb egy szünetet rendelünk el. Köszönöm szépen. Tisztelt képviselőtársaim, rátérünk akkor a jelentése a lejárt határidejű testületi határozatok végrehajtásáról, az önkormányzati két ülések közötti időszak fontosabb eseményéről szóló anyag megtárgyalására. A kérdések első körét megnyitom. Balázs Sándor elnök úr kíván az első körben szólni. Köszönöm a szót. Polgármester úrtól kérdezném, 2024. december 10-én Magos Tamással tárgyaltam a városi applikáció továbbfejlesztés tárgyában. Szeretném megkérdezni, hogy mi az általánosan kialakult vélemény az applikációval kapcsolatban, illetve milyen fejlesztések várhatók. Én irányomban többfelől érkezett olyan kifogásolás, hogy elég nehezen kezelhető és elég nehezen található meg rajta különböző dolgok, illetve a folyamatos feltöltés sem mindig biztosított. Tehát ezzel kapcsolatban azok elhangzottakról egy pár szót, ha lehetne.
illetve a társadalmi megbízott alpolgármestertől kérdezném meg, hogy 2024. 12-22-én a Szondi utcán vettem részt bejáráson egy csőtörés miatt. Mint tudjuk, a városunkban ez elég gyakori eset a csőtörés, tehát nem igazán tudom, vagy szeretném megtudni, hogy mi volt az oka, ami miatt a alpolgármester úrnak oda ki kellett menni. Akkor ezt az alpolgármester úrtól kérdezni. Oké, köszönöm szépen. A hozzám intézett kérdésre a válasz a következő. Magos Tamás felel azért, hogy az applikáció kezelésével minden rendben legyen. Én is tapasztaltam, hogy hát ez nem a legmegfelelőbb módon működik. Hozzám is eljutottak olyan vélemények, amelyek inkább kritikai hangvételű vélemények voltak, és az applikáció továbbfejlesztéséről tárgyaltunk, és erre kaptunk ígéretet. Aki most felmegy a városi applikációra, akkor már lát változást a korábbiakhoz képest. Én azt vallom, hogy mindig lehet fejleszteni, és kérem is elnök urat, hogy azok, amik eljutottak hozzá, javaslatok, kérések, kifogások, azok jussanak már el hozzám is, és akkor én tudom tolmácsolni a fejlesztő cég felé. Egyébként készség állnak rendelkezésre, tehát mi azért igyekszünk olyan fejlesztéseket kérni, vagy a kérésünknél tekintettel lenni arra, hogy ez az önkormányzatnak pénzébe ne kerüljön, de vannak olyan az alapcsomagba beleilleszkedő fejlesztési lehetőségek, amelyeket így meg tud valósítani a fejlesztő cég. Tehát az általános vélemény, igen, én is hallottam, hogy nem a legtuti módon működik, azon vagyunk, hogy fejlesszük. Köszönöm szépen. Akkor alpolgármester úrnak megadom a lehetőséget, hogy válaszoljon a hozzá intézett kérdésre. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Köszönöm úrnak a kérdést. Igazából valóban több csőtörés is volt abban az utcában. Ez a csőtörés és ennek a csőtörés kapcsán kialakult helyzet annak volt köszönhető. Maga, ahol a csőtörés volt, ott alámosott egy bejárót, amiben volt egy gázvezeték is, és ezért egyrészt, hogy beomlott, víz nem tudott elfolyni, ez okozott problémát, illetve a gázvezeték miatt ott beavatkozás kellett, hogy az önkormányzat részéről is, amit már azóta az önkormányzat munkatársai el is végeztek, amit szeretnénk megköszönni. Ezúton is az irodának és a munkatársainak, tehát ott kellett egy komolyabb intézkedést kellett kihívni a szakembereket is a gázcső miatt, tehát emiatt volt ez kiemelt. Tehát leginkább a gázvezeték érintettsége miatt. Igen, köszönöm szépen. A kérdések második körét megnyitom. Kis Zsigmond, parancsoljon. Köszönöm szépen, polgármester úr. Varga Zoltán a polgármester úrtól kérdezném, hogy december 12-én írja a polgármester, hogy helyi vállalkozások vezetőit fogadtam, lehetséges ipari terület biztosítási lehetőségére egyeztettünk. Ezt szeretném megkérdezni, mi hangzott ott el, mi volt a téma, meg hogy akkor mikor, hogy időpontokat esetleg, ha volt ilyen. Aztán György alpolgármester úrtól kérdezném, január 17-én bejárást folytattam az Ördögárokban, ezzel kapcsolatban néhány gondolatot, hogy mi volt a célja, ki vett ott részt, esetleg a pályázattal kapcsolatos dolgok, akkor az hogy áll ez a pályázatunk. Aztán január 6-án, még mindig a polgármester úrnál tartok, írja, hogy részt vettem Pisördalányi Tájékoztató Központ munkamegbeszélésen. Kérdezném, hogy ki vezette ezt a munkamegbeszélést, ugyanis ha jól tudom, akkor az igazgatóasszony másodikával lemondott. És majd írja a polgármester, hogy a polgármester úrral Balázsné Bíró Valériával, a Tájékoztató Központ megbízott vezetőjével egyeztettünk a 2025 évi városi programok kapcsán. Szeretném kérdezni, hogy ki ez a hölgy, vagy hogy került a Tájékoztató Központba, ugye még december 31-én nem volt ott, és hogy lett megbízott intézményvezető, amikor még majd ezután fogunk a 6. vagy 7. pontban erről, F pontban dönteni arról, hogy akkor megbízunk esetlegesen az intézmény vezetői beosztással, megbízott intézményi beosztással. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen a kérdéseket, Csillag János képviselő úr, parancsoljon. Köszönöm a szót, polgármester úr. Polgármester úrtól szeretném kérdezni, hogy január 20-án a dr. Komorowski Károly intézményvezetővel egyeztetett a várólisták miatt, hogy milyen intézkedések történtek annak érdekében, hogy ezek a várólisták minél ne csökkenjenek. Köszönöm szépen.
Balázs Sándor elnök úr, parancsoljon. Köszönöm a szót. Én szintén a főállású alpolgármester úrtól, és szintén január 6-ával, és szintén a tájékoztatóközponttal kapcsolatban kérdezném, hogy volt-e az intézményben szabad státusz, amit be lehetett tölteni, illetve mióta dolgozik ennél az intézménynél ez a hölgy, akiről már itt az imént említés esett, illetve akkor konkrétan hol dolgozott, eddig ha itt dolgozott, és azt szeretném még megtudni, hogy kinevezte ki helyettes vezetőnek, illetve ha van rá lehetőség, akkor én kíváncsi lennék a jelenlegi munkabérrel kapcsolatos információkra is. Köszönöm. Köszönöm szépen. Akkor, ha megengedik, kezdem én a válaszadást. Csillog János képviselő úr kérdésére a január 20-ai megbeszélésen valóban a legfontosabb dolog az volt, hogy a labor várólistája csökkenjen, és ennek érdekében milyen intézkedések várhatók. Tájékoztatom valamennyiüket, hogy rendszeres az intézményvezetőkkel folytatott megbeszélés, ahol az egyes szervezetek, intézmények és a Kft-nél felmerülő feladatokat vesszük sorra, és itt a PESZI esetében is, most szerdán is megtörtént ennek az ügynek a tovább folytatása, és jelenleg az az információm, ami egy pozitív hír, hogy egy ilyen, nem tudom, jól mondom, szoftverfejlesztés van folyamatban, amely azt a célt szolgálná, hogy kiszűrésre kerülhessenek azok az időpontfoglalások, amelyekre nem mennek el a kedves betegek. És a legjobb az lenne, hogyha ezt a központi időpontfoglalást ezt elfelejthetnénk, és közvetlenül itt a ladányi időpontfoglalás lépne annak a helyébe. Ez egy fejlesztést igényelt, amin dolgoznak a kollégák. Főorvos úr is és kollégái is arról biztosítottak, hogy ez 1 hónapon belül meg fog történni. Ugyanis amikor elhangzott, hogy egy ilyen munka van, ilyen munka zajlik, akkor ilyenkor mindig felszoktam tenni a kérdést, hogy és mikor fog ez teljesülni, és 1 hónapos időtartamot mondtak. Én bízom benne, hogy ez valóban így lesz. Az nagyon sajnálatos egyébként, hogy ez a központi időpontfoglalásos rendszer, ahogy látjuk, halljuk, nem tökéletes. Tehát amikor egy beteg lefoglal egy időpontot, akkor a rendszer nem azonnal jelez vissza, hogy elfogadta a jelentkezést, tehát már ilyen problémával is szembesültünk, hogy ez is egyik oka lehet annak, hogy a beteg türelmetlen, hiszen ő le akarja foglalni azt az időpontot, de nem kap visszajelzést, és azt hiszi, hogy valami gond van. Ezért fogja magát, és akkor még egyszer elindít egy foglalást. Az is később fog megérkezni, nem érkezik meg, megint foglal. Tehát így többszörös jelentkezés van, és ez abszolút helytelen, hiszen lefoglalja más betegek elől is a helyeket. De a cél, az elsőleges cél, ahogy elkezdtem a választ, hogy a várólista csökkenjen, és ezt találtuk meg a legmegfelelőbb lépésnek. Úgyhogy várjuk, hogy ez tényleg így meg is történhessen. Átadom a szót a polgármester úrnak. Köszönöm szépen a szót, polgármester, köszönöm szépen a kérdéseket. Kis Zsigmond képviselő kérdésére válaszolva, hogy január 17-én bejárást tartottam az Ördögárokban. Itt előtte írom, hogy tartottunk egy megbeszélést egy rendezvény kapcsán. Úgy néz ki, hogy egy traktoros rendezvényt civilek szeretnének megvalósítani, és ennek kapcsán jártuk be az Ördögárokot, hogy ez megfelelő lenne, ez a helyszín, megtekintettük a nagyságát, illetve hogy milyen állapotban van. Visszamenőleg több kérdés is volt a tájékoztató központtal kapcsolatban. Itt van egy elírás, ugyanis megbízottat írtam, igen, de egy helyettest kellett volna írnom, és munkamegbeszélésen is részt vettem január 6-án, ahol az volt, ahol bemutatásra került az új munkatárs, Balázsiné bíró Valéria, és volt kérdés arról kapcsolatban is, hogy van-e üres státusz a tájékoztató központban, vagy üres álláshely. Jelen pillanatban az én álláshelyem is üres, tehát én fizetés nélküli szabadságra mentem a múzeumból, illetve úgy tudom, hogy a Dorogi Márton Művelési Központnál is van egy üres, vagy volt üres álláshely. Balázsiné bíró Valériával kapcsolatban, tehát ő közművelési munkatársként dolgozott, ha jól tudom, földesen nagyon sokáig, illetve pályázatírásban és pályázatíró cégnél is volt alkalmazott, és itt is nagy referenciával rendelkezik. Magát a január 6-ai értekezetet tájékoztató központban azt
pedig mondhatom, hogy Balázsi bíró Valéria vezette. Mint helyettes, és a kinevezésével kapcsolatban tudomásom szerint még az előző intézményvezető nevezte ki helyettesnek. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Remélem minden kérdésre válaszoltam. Köszönöm szépen. Véleményt kívánna valaki alkotni? Bocsánat, elnézést. Alpolgármester úr, parancsol. Kisképviselő úr kérdezte, hogy helyi vállalkozások vezetőit fogadtam lehetséges iparterületek biztosításának lehetőségéről. Ilyen 2 helyi vállalkozás volt, aki megkeresett bennünket, hogy szeretné bővíteni a vállalkozását. Megnéztünk néhány helyszínt, bejártuk, illetve megnéztük azoknak a lehetőségeit, hogy azon területeken azok a tevékenységek, amiket ők szeretnének indítani, alkalmasak-e. Egyelőre nem kaptunk visszajelzést ezzel kapcsolatban. Köszönöm szépen. Tehát véleményezési szakaszban vagyunk. Kíván véleményt alkotni valaki? Köszönöm szépen. Balázs Sándor elnök úr, parancsoljon. Köszönöm a szót. Nem kaptam választ arra a kérdésemre, hogy mióta dolgozik az intézményben a hölgy, ezért szeretném kikérni a hölgynek a munkaszerződését. Erre, ha van lehetőség, ha nem, akkor betekintenék a munkaszerződésébe, hogy ez mikor született, illetve nem kaptam a munkabér mértékére való utalást sem, tehát akkor egyúttal gondolom a szerződés ezt is fogja tartalmazni, tehát ezzel túlléphetünk nyugodtan ezen a problémán. Illetve én tudomásom szerint a vezetői beosztásra a képviselőtestület szokta kinevezni, a helyettest is. Én ezt azért furcsálom, még akkor is, hogyha elírás, mert ő tudomásom szerint a munkáltatói, feladatokat kezdte el intézni ennél az intézménynél az adott időpontban. Ha ez nem így van, akkor lehet téves az információm, de én ezt egy kicsit furcsálom. Köszönöm. Köszönöm szépen. Oké, a betekintésre van lehetőség, és akkor tisztázódnak ezek a felvetések. Köszönöm szépen. Szavazási helyzetben vagyunk. Kérem, most szavazzanak az anyagról. Köszönöm szépen, 12 igen szavazattal egyhangúan elfogadta a képviselőtestület ezt a napirendi pontot is. Kérdések feltételére van lehetőség. Parancsoljanak. Csillag János képviselő úr, parancsoljanak. Jegyző urat szeretném kérdezni, kérni, hogy tartson már egy pár mondatban tájékoztatót arról, hogy miért és hogyan is történik ez a püspökölányi házszámváltoztatás, ami az emberek egy részét érinti. Köszönöm szépen, hát erről egyébként kiment a tájékoztató. Igen, csak az emberek, de oké. Az emberek nagy része azt gondolja, hogy ezt a képviselőtestület találta ki. Hát ez természetesen nem így van, de nagyon jó felvetés, ragadjunk meg minden egyes olyan lehetőséget, ahol ezeket az információkat még inkább hatékonyabban el tudjuk juttatni a lakosság irányába. Jegyző úr, megkérem, pár szóban ismertesse. Köszönöm szépen. A címképzésről és a címregiszterről egy központi jogszabály, egy kormányrendelet rendelkezik, illetve az önkormányzatnak is van helyi rendelete a lakcímekről, és az elmúlt évtizedekben kialakult házszámozási szabályok, telekmegosztások, egyebek alapján ezek a címek, amelyek érintettek az eljárásokban a földhivatalnál úgy vannak nyilvántartva, hogy felülvizsgálandó, felülvizsgálat alatt, és ezeket az adott önkormányzatok jegyzőinek felül kell vizsgálni, és a vonatkozó helyi, illetve központi jogszabályok alapján el kell végezni a házszám pontosításokat, azért is, hogy ezek a helyi számokkal is szinkronban legyenek. Ez az egyik, amikor úgymond hivatalból indulnak ezek a házszámozási dolgok, a másik, amikor a ügyfél kérelmére történik meg a házszám módosítás, ugyanis az a gyakori eset fordul elő, hogy az ügyfelek bizonyos hiteligények benyújtásakor szembesülnek arról, hogy nem pontos a házszámuk, és ilyenkor megkeresik a hivatalt, aki elvégzi az adott házszám felülvizsgálatát. Ezeket a házszámozási
döntéseket határozati formában hozzuk meg. Ezek kézbesítésre kerülnek az érintett lakosok részére, amihez csatolunk egy tájékoztató anyagot is, illetve ezen tájékoztató anyag a városi honlapon is szerepel. Amikor a határozat jogerőre emelkedik, akkor az adott lakos megkapja hivatalból a lakcímkártyáját, tehát azt nem kell intéznie. Itt zárójelben jegyzem meg, hogy eddig 2 fellebbezés érkezett a házszámot megállapító határozat ellen. Mind a 2 a Hajdú-Bihar vármegyei kormányhivatalhoz került, és mindkét esetben a kormányhivatal a döntésünket jóváhagyta. A közszolgáltatók, közműszolgáltatók felé a lakosok ügyfélkapun keresztül megtehetik a házszám pontosításával kapcsolatos bejelentéseket. Aki nem rendelkezik ügyfélkapuval, az pedig előzetes időpont foglalás alapján a kormányablakon szintén megteheti. Elismerem, vagy legalábbis tudomásul veszem, mert minket is sokan keresnek, hogy mégis bizonyos kényelmetlenséggel jár a dolog, egy megszokott házszámváltozás, meg egyéb ügyek intézése, de ezek tényleg jogszabályban lefektetett és mi általunk kötelezően ellátandó feladatok. Ezt annál is inkább megerősíti az, hogy a vármegyei kormányhivatal folyamatosan tájékoztatja a települési önkormányzatokat, hogy úgymond milyen lemaradásuk van még, hány darab lakcímet kell még felülvizsgálni, és ezeket nekünk rendszeresen jelentenünk kell. Ami egyedüli, talán azt mondhatom, hogy egyedüli úgymond anyagi kiadást von maga után, az pedig az a tétel, hogy a önkormányzat helyi rendelete alapján, amelyben kimondotta a képviselőtestület, hogy a házszám elhelyezése az az ingatlan tulajdonos kötelessége, tehát itt a házszám tábla csere az, ami esetleges valamiféle anyagi kiadással jár. Kérjük tisztelettel a lakosság türelmét, jelenleg is folyamatosan zajlanak nálunk ezek a címképzések, igyekszünk ezeket minél hamarabb rendezni és rendbe tenni. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, jegyző úr. Kérdések megtörténtek. Interpelláció benyújtására egy esetben került sor. Magyarósi János képviselő úr interpellált, erre megkapta a választ. Kérdezem képviselő urat, hogy elfogadhatónak tartja az interpellációra adott választ. Köszönöm a szót, polgármester úr. Mielőtt válaszolnék, szeretném azért elmondani szóba, hogy... Bocsánat, ja, igen, kiegészíti szóba. Igen, szóba szeretném kiegészíteni. Egy olyan interpellációt adtam be, mi szerint, ha a körzetben végeznek munkálatot a városüzemeltető dolgozói, vagy a városüzemeltető, erről értesítsék a körzet képviselőjét. Nagyon sok esetben velem is előfordult, mióta képviselő vagyok, hogy az én körzetemben munkálatokat végeztek el, és utólag tudtam meg, holott tény és való, hogy én adtam be ezeknek a munkálatoknak az elvégzésére való kérelmet, de egyszerűen nem kaptam erről értesítést. Szerintem mindenkinek érdekében áll, aki itt áll, vagy aki itt ül a képviselők közül, hogy bármilyen munkálatot végeznek a területében, erről értesítsék a képviselőket, mert gondolom mindenki azért dolgozik itten, hogy ha bármilyen munkálatokat kér, hogy arról értesítést kapjon, ne a lakosoktól, hanem az elvégzendő, vagy aki elvégzi ezeket a munkálatokat. Továbbá azt is kértem, hogy ezeket a munkálatokat mi képviselőnk az aláírásunkkal hitelesítsük. Voltam egy-két olyan dolog, amiről én is tudok, hogy akár az én körzetemben régebben is volt olyan, hogy azt mondták, hogy levágták a füvet, nem volt fűlevágás, kimentünk, ezeket a munkálatokat nem végezték el, bár azt mondták, hogy ezt megtették. És egyrészt, ha azt az oldalát nézzük, hogy a képviselők ezzel is igazolják, hogy valóban dolgoznak, nem csak itt bent ülnek, hanem kimennek és akkor megnézik azokat a területeket, ahol ezeket a munkákat elvégezték, és az aláírásokkal igazolják. Köszönöm. Köszönöm szépen, megértettem az interpellációban szereplő dolgokat is, amiket most elmondott képviselő úr. A választ megkapta. Felteszem a kérdést, hogy elfogadhatónak tartja a választ. Nem. Köszönöm szépen. Akkor megkérem a képviselőtestületet, hogy az interpellációra adott válaszról most szavazzunk.
Köszönöm szépen. 7 igen, 3 nem, 2 tartózkodás mellett az interpellációról válasz elfogadásra került. Köszönöm szépen. Ettől függetlenül mindenkit biztatok arra, hogy a körzetében folyó munkálatokat természetesen kísérje figyelemmel, a lakosok érdekét szolgáljuk a munkánkkal. Közérdekű bejelentések következnek. Köszönöm szépen a jelzést, 3-an jelezték ezt. Györfi Lajos alpolgármester úr, parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Ezúton szeretném felhívni a püspöklények figyelmét, hogy hamarosan kezdetét veszi városunkban is a bári szezon. A Dorogi Márton Művelődési Központ szervezésében március 1-én szombaton kerül megrendezésre Püspöklehány városbálja a Gellér Sándor Sportcentrumban. Az esemény hírelése hamarosan kezdetét veszi, és ezért minden kedves bározni vágyó püspöklehányi szeretettel várunk. Illetve egy másik eseményre is felhívnám a figyelmet, ez egy közelebbi időpont. A Magyar Kultúra napjához kapcsolódó programsorozat zárásaként kerül megnyitásra január 31-én pénteken, holnap 16 órától a Karács Ferenc Múzeumban a Szűrök és Szőttesek örökségi című kiállítás, melynek keretében megismerheti a közönség a tavalyi Pro Urbe díjazottak Csibi Gyuláné, Sós Kálmáné és Sós Bianca munkásságát. Volt szerencsém megtekinteni a kiállítást, így nagyon színvonalas tárlatot fogunk látni. A Karács Ferenc Múzeum nevében minden kedves érdeklődőt szeretettel várom a rendezvényre. Köszönöm szépen a szót. Köszönöm szépen, alpolgármester úr. Tóth Zoltán képviselő úr, parancsoljon. Köszönöm a szót. Nagy hálával vagyok. 2024. decemberében ugyanis megalakult a keleti par részen egy újabb vállalkozás, mégpedig a Hegedűs Tüzé, és a környéken elég sok bejelentés érkezett, főleg a Körösi Csoma, illetve a Hargita utcáról, hogy megnövekedett a tehergépjárműforgalom, és én ezügyben az önkormányzatot megkerestem, amiben választ adtak arra, hogy ezt az ügyet vizsgálják, és várják, vagy kérdik azt, hogy a türelmet még kivizsgálják, hogy az úttesten okoz-e problémát, illetve kátyúzás problémát is. És a másik kérdésem pedig, vagy kérdésemben kerestek meg, hogy a Kősi Csoma Sándoron ugyebár van egy belvízzel vezető csatorna, amelyet az ottani lakosok úgy ítéltek meg, hogy 2023-ban, ahogy a hölgy fogalmazott, oda ki szoktak települni közmunkások, és levágják ezt a partszakaszt, ami ugyebár most nárdal van teli, és megkértek, hogy kérdezzem meg az önkormányzatot, vagy a városüzemeltetőt, hogy ki az, aki ezt a feladatot elvégzi, és választ szintén kaptam, amelyben azt mondták, hogy leterheltség, illetve a közfoglalkoztatottak száma kevéssége miatt ez nem tud most már ebben az évben megvalósulni. És ez úgy gondolom, hogy ez közérdekű információ, és a lakosok. Köszönöm szépen. Balázs André elnök úr, parancsoljon. Én felhívnám azoknak a figyelmét, akik vagyonnyilatkozat tételre kötelezettek, és ennek a kötelezettségüknek még nem tettek eleget, hogy erre a holnapi nap folyamán mindenféleképpen fordítsanak valamennyi időt. Illetve tájékoztatnám Püspöklehány lakosságát, hogy fogadó órám a február 5-én a Honvéd utca 3-5 szám alatti irodában tartom. Minden érdeklődőt szeretettel várok 18 óra 00-tól. Köszönöm szépen, elnök úr. Köszönöm a közérdekű bejelentéseket. Én is csatlakozom a közérdekű bejelentésekhez, mégpedig a Püspökledányi Gimnázium ügyében szeretném kérni a lakosság figyelmét, illetve leginkább a 8. osztályos gyermekek és az ő szüleik figyelmét felhívni arra, hogy Püspökledányban egy nagymúltú gimnázium működik. Ezt mindannyian tudjuk. Mindenkit biztatok arra, hogy a gyermekük helyben tanulása, biztonságos körülményei miatt válasszák jó szívvel a Püspökledányi gimnáziumi képzést. Köszönöm szépen! Ezt követően rátérünk a
napirendi pontok az eredeti meghívó szerinti 2-es napirendi pontra, amely előterjesztés az önkormányzat 2024 évi költségvetési rendeletének módosításáról szól. A pénzügyi bizottság megtárgyalta. Kérdezem elnök urat, ismertetnie a véleményüket. Bizottságon megtárgyalta és elfogadásra javasolta. Nagyon szépen köszönöm. A kérdések első körét megnyitom. Véleményezni kívánja-e valaki az előterjesztést? Köszönöm szépen. A bizottság valóban megtárgyalta, kitért azokra a kérdésekre, amikre a bizottsági tagok, képviselők rá akartak kérdezni. A válaszokat megkapták irodavezető asszonytól és munkatársaitól. Köszönöm szépen a bizottságnak is a munkáját. Szavazási helyzetben vagyunk, kérem, most szavazunk az előterjesztésről. Igen szavazattal a képviselőtestet egyhangúan elfogadta az előterjesztést. Következő napi rendi pontunk címe előterjesztés Arnold Sándor köztéri melszobor felállításához szükséges tulajdonosi hozzájárulásról szól. Megtárgyalta a pénzügyi bizottság és a Városfejlesztési és Innovációs Bizottság. Kérdezem a pénzügyi bizottság elnökét, Balázs Sándor elnök urat, ismertesse a véleményt. Megtárgyaltuk és elfogadásra javasoltuk. Köszönöm szépen. A Városfejlesztési és Innovációs Bizottság elnöke Ferenczy György úr, kérem. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Bizottságunk megtárgyalta és elfogadásra javasoltuk az előterjesztést. Nagyon szépen köszönöm, a kérdések első körét megnyitom. Véleményezni kívánja valaki? Köszönöm szépen. Balázs Sándor elnök úr, parancsolja, megadom a szót. Köszönöm a szót. Bizottságunk megtárgyalta és elfogadásra javasolta. Én személy szerint a szobor állítással kapcsolatban problémát nem látok, sőt mondhatom azt, hogy elfogadom és akár örülök is neki. Én a helyszínnel nem értek egyet, ezért én nem fogom megszavazni. Köszönöm szépen, elnök úr. Szavazási helyzetben vagyunk, kérem most szavazzunk a határozati javaslat elfogadásáról. Kilenc igen, 1 nem és 2 tartózkodás mellett a képviselőtestület elfogadta az előterjesztésben foglalt határozati javaslatot. Következő előterjesztésünk együttműködési megállapodásról szól, amelyet a Püspöklenényi Polgárőr Egyesület megkeresése alapján készítettünk el. Ezzel az anyaggal kapcsolatban a kérdések első körét megnyitom. Első körben Balázs Sándor elnök úr kérdez, parancsoljon. Köszönöm a szót. Azt szeretném megkérdezni, hogy akkor ezek szerint eddig nem volt együttműködési megállapodás, és úgy látták el a feladatokat a polgárőrök Püspöklenényben, hogy ez a megállapodás hiányzott. Jól értelmeztem? Köszönöm szépen a kérdést. Formálisan ilyen jellegű, ilyen témájú együttműködési megállapodás nem volt. Mi támogatást nyújtottunk a korábbi években a Polgárőr Egyesületnek, a Püspöklenényi Polgárőr Egyesületnek. A munkájuk elvégzése során felmerülő költségek biztosítására, de nyilván ez csak hozzárulás volt azokhoz a költségekhez. Én ezúton szeretném megköszönni a Polgárőr Egyesületnek azt az aktív, közreműködő segítségét, amit a városi rendezvényekhez, illetve iskolák rendezvényeihez és egyéb civil szervezetek rendezvényeihez nyújtanak. Az ő segítségük nélkül sokkal nehezebb lenne a működés. Ezt az együttműködési megállapodást egyébként az Országos Polgárőr Szövetség kezdeményezte országosan a helyi polgárőr egyesületek irányába, hogy amennyiben lehet, akkor, és partner ebben az önkormányzat, akkor fektessük papírra ennek az együttműködésnek a feltételeit. Ez egy általános érvényű, nem egy
konkrét, az önkormányzat számára kötelezettséget jelentő feltételrendszer. Ez egy formába öntése annak az együttműködésnek, amit eddig is tapasztaltunk a polgárőrségtől. Vélemény a második körben. Kívánok valaki kérdezni? Második körben Magyarósi János képviselő úr, parancsolja. Köszönöm a szót, bár nem tudom, hogy most van rá lehetőség, de kíváncsi lennék, hogy képzelik ezeket a feladatokat, hogy képzelik el, hogy valósítsák meg. Mert itt írnak olyat, hogy bűn megelőzés elleni fellépés, közterületrendje, a család, gyerekek, ifjúságvédelme, a közúti közlekedésben a baleset megelőzése, hogy ezeket hogy képzelik el? Rendőrség segítségével, több helyszínen lesznek kint, több órában, több napon keresztül, időközönként milyen, hogy Értem a kérdést, képviselő úr. Ezekre a részletekre nem tér ki ez az együttműködési megállapodás, ez egy keretet ad tulajdonképpen annak, hogy az önkormányzat és a polgárőrség, a Polgárőr Egyesület partnerként működik együtt. Az eddigi tevékenység is azt igazolja, hogy részt vesznek. Most hirtelen az jutott eszembe például az iskola kezdés alkalmával, a közlekedésbiztonság érdekében, a gyalogátkelőknél biztosítják a gyermekeknek az átkelését az úttesten, és még sorolhatnám, hogy milyen egyéb dolgokat végeznek. Ez a megállapodás a részletekre nem tér ki. Mondom még egyszer, ez egy ilyen keret megállapodás. Véleményezni kívánja valaki? Ketten jelezték a véleményezési szándékukat. Kövesi Tamás képviselő úr, parancsolja. Köszönöm a szót, polgármester úr. Nekem volt szerencsém elolvasni a polgárőrség 2024 évi beszámolóját. Egy szóval tudnám őket jellemezni, példaképek. Csak egy pár dolgot szeretnék kiemelni ebből az anyagból. A közhiedelemmel ellentétben társadalmi munkában ellenszolgáltatás nélkül végzik a tevékenységüket. 2024-ben 5576 órában számíthattunk rájuk. Az elmúlt 10 évben közel 60 000 órát dolgoztak teljesen ingyen, és ebben az évben is rengeteg elismerésben részesültek. Ugrai Kis Mónika az év vármegye polgárőrpedagógusa lett, Egri Emma járási dicséretben részesült, Faragó Zoltán elnök úr belügyminisztériumi dicséretet kapott, Zsámbüki István városi elismerést vehetett át, Baranyai Albert OPS elnöki dicséretben részesült. Tisztelet és megbecsülés illeti őket. Köszönjük a munkáikat! Köszönöm szépen, nagyon értékes hozzászólás volt, és maximálisan egyetértek ezzel. Köszönjük szépen. Balázs Sándor elnök úr. Köszönöm a szót. Én szeretném megköszönni a Püspökladányi Polgárőr Egyesületnek azt a munkát, amit itt a városunkban végeztek eddig. Reméljük, hogy fognak ezután is végezni. Én is azt gondolom, hogy egy dicséretes dolog, ha valaki a szabad idejét arra áldozza föl, hogy tegyen valamit a közösségért, a közösség biztonságáért. Úgyhogy jó egészséget és sok itt eltöltött időt kívánok nekik. Köszönöm szépen, elnök úr. Akkor szavazási helyzetben vagyunk, kérem most szavazzanak. Igen szavazattal egyhangúan elfogadtuk az előterjesztést és a határozati javaslatot. Következő előterjesztésünk a fűtési költségmegosztók egyes kérdéséről szóló önkormányzati rendelet megalkotásáról szól. A kérdések első körét megnyitom. Bocsánat, a Városfejlesztési és Innovációs Bizottság elnökét kérem, ismertesse a bizottság álláspontját, hiszen ők megtárgyalták. A bizottságunk megtárgyalta és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen, elnök úr. Kérdések következnek. Első körben Balázs Sándor elnök úr jelezte. Köszönöm a szándékát. Tehát ez a rendelet tervezet, ami előttünk van, ennek a utolsó oldala, tehát ahol az aláírások fognak meg szerepelni, és ott is van egy B pont, ami így szól, a fűtés költségmegosztók felszerelésének és alkalmazásának megtörténtéről, melynek legkésőbbi időpontja 2026. december 31 napja. Kérdezném, hogy miért szigorúbb ez, mint amit a központi rendelet előír, hiszen ha visszalapozunk a másik oldalra, akkor azt olvashatjuk, hogy a
fűtési költség megosztók felszerelése tekintetében ugyanis ez a kötelezettség végső határidőként 2027. január 21 napjáig kell teljesíteni, amennyiben a felszerelés műszakilag megvalósítható és költséghatékony. És akkor még ehhez kapcsolódna egy másik kérdésem, az pedig szintén az utolsó lap az aláírások alatt, ahol a fűtési hőfelhasználás 1,1-szeresének az épületrészek fűtött légtér fogatának a szorzataként kell meghatározni. Tehát ezt kérdezném, hogy addig ez a számítási mód ezek szerint eddig 1,1-szel történt, és akkor most fog 1,1 lenni. Azokon a helyeken, ahol ez a fűtés hő megosztó beépítése nem lehetséges, hogy ez egyfajta díjjelzési át ezek szerint ezekben a lakásokban, ahol az lesz megállapítva, hogy ezek az elosztók nem felszerelhetők. Köszönöm szépen a kérdést. Jegyző úr, megkérem, hogy adjon választ, ha esetleg nem tudunk erre választ adni, akkor írásban megteszünk. Tudunk választ adni, köszönöm szépen. December 31, illetve január 1-e, ez igazából sokszor okoz kérdést a jogalkotási határidőknél. Január 1-e az 00 órakor indul, a 31-i az meg 24. Tehát 2026. december 31-én 24 óráig el kell végezni, ami már lényegében a 2027. január 1-e. Köszönöm. Köszönöm szépen. Második körben Csillag János képviselő, parancsoljon. Kérdésem lenne a polgármester úr, hogy ez minden fűtőtestre felkerülésre kerül ugye ez a mérőműszer, illetve hogy ennek a költsége ez mennyiben növeli meg a tulajdonosokat? Milyen költséggel fog ez nekik járni? Köszönöm szépen a kérdést. Jelen van körünkben Sámer Erzsébet, a Városüzemeltető Kft-nek a vezetője. Kérem, adjon választ a kérdésre. Köszönöm. A rendelet alapján valamennyi távfőszolgáltatással ellátott lakásnál el kell végezni ezeknek a költségosztóknak a felszerelését, ami azt jelenti, hogy amennyiben csak a költségosztókat szerelik fel a radiátorokra, és a szükséges műszaki további teendőket, gondolok itt a szelepeknek a cseréjére, az nem történik meg, abban az esetben nem biztosított az, hogy megtakarítást tudnak elérni a lakók, itt egyedi mérésre lesz lehetőség. Az, hogy ennek a költsége mennyibe fog kerülni, ez lakásonként változni fog, ugyanis ez attól függ, hogy egy-egy ingatlanban például hány radiátor van, mert minden egyes radiátornál fel kellene szerelni ezeket a költségosztókat. Jelenlegi ismeretünk alapján erre valamiféle forrást fognak biztosítani a társasházaknak és az ott lakóknak. Ezt mi pontosan nem tudjuk megmondani, hogy mennyi támogatást igényelhetnek majd a lakók. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a választ. Kívánja valaki véleményezni az előterjesztést? Balázs Sándor elnök úr, parancsoljon. Köszönöm a szót. Feltettem egy kérdést, amire nem kaptam választ. Ez még mindig érdekelne, de hát majd gondolom valaki egyszer válaszol, ez pedig a légköbméter számításnak az 1,1-szeres szorzója, hogy ez vélhetően mekkora emelés jelent, szerintem 10%-ot, így a saját kútfejemből elgondolva, de attól függetlenül még mindig az is gondolom probléma, hogy eddig is a valamiféle mérték után fizették az ott lakók a fűtési költségeket. Én úgy gondolom, hogy ezeknek a lakóknak a rendelettel való megismertetése egy fokozott feladat lenne, tehát én nagyon jó néven venném, hogyha tartana valaki ezzel kapcsolatban, akár a televízióban, akár más fórumon egy olyan eligazítást, ahol ezeket az információkat át lehetne adni, és a lakosok is feltehetnék a maguk kérésüket. Köszönöm szépen. Egyáltalán nem haszontalan ez a felvetés, de megkérem a Városüzemeltető Kft-nk vezetőjét, hogy adjon választ. Ugyanis a lakosság tájékoztatása az elsődleges feladatunk az egyéb sok között. Köszönöm szépen. Első körben a társasház kezelőknek a feladatkörébe teszi a rendelet a lakóknak, a lakóközösségeknek a tájékoztatását. Egyébként püspöklarányban jelenleg is van arra lehetőség, hogy a
távfűtéssel fűtött lakásokba költségmegosztót szereljenek fel a lakók. Ezt 6 társasháznál egyébként már meg is tették, ott lakásonként mérhető az elfogyasztott távfőnek vagy hőnek a mennyisége, és így valóban tudnak takarékoskodni az ott lakó távfőszolgáltatást igénybevevők, hiszen a szelepek tekerésével, elzárásával tudják szabályozni azt, hogy mennyi legyen az ingatlanuknak a hőfelhasználása. Erről nyilván fogunk tájékoztatást készíteni, amit minden távfő társasházban lakó püspökladányi lakos meg fog kapni, és ezt követően kerül majd arra sor, fel kell mérni, hogy melyik lakásban hány szelepet kell felszerelni. Az, hogy ennek a hiánya most emeléssel járna, ezt nem gondolom, hogy így ki lehetne mondani, hiszen jelenleg is rezsicsökkentett áron kapják a távfőszolgáltatást a távfőnek a díja. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm. Szavazási helyzetben vagyunk. Kérem tisztelt képviselőtársaimat, most szavazzanak a rendelet megalkotásával kapcsolatos anyagról. Tizenegy igen és egy nem szavazattal a képviselőtestület elfogadta a rendelet alkotást. Következő előterjesztésünk ingatlan ellenszolgáltatás nélküli elfogadásáról szól. Az előterjesztést megtárgyalta a Pénzügyi Bizottság és a Városfejlesztés és Innovációs Bizottság. Kérdezem a Pénzügyi Bizottság elnökét, vagy kérem a Pénzügyi Bizottság elnökét, Balázs Sándor elnök urat ismertesse a bizottság álláspontját. Megtárgyaltunk, örültünk neki és elfogadtuk. Köszönöm szépen. Ferenc György elnök úr. A szót polgármester úr, a bizottságunk is megtárgyalta és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen, a kérdések első körét megnyitva. Véleményezni kívánja valaki az előterjesztést? Kérem, szavazzunk az előterjesztésről. Tizenkettő igen szavazattal a képviselőtestület elfogadta az előterjesztést és az abban foglalt határozati javaslatot. Utolsó napirendi pontunkhoz kívánok hozzáfűzni néhány információt, hiszen az elmúlt napban olyan esemény történt, ami befolyásolja, illetve szervesen kapcsolódik ehhez az előterjesztéshez. Felolvasom önöknek azt a levelet, amit tegnap délután kaptam 17 óra 24 perckor. Vadász Ferenc Püspökledány város polgármestere részére. Tisztelt polgármester úr! Alulírott Balázsiné Bíró Valéria, születési hely cím, munkavállaló, 2025. január 29. napján munkavállalói rendes felmondás keretében a munkáltató és köztem 2024. december 19. napján aláírt és 2025. január 1-től hatályba lépő munkaszerződés alapján fennálló munkajogviszonyom megszüntetését kérem. Aláírással ellátva. Tehát ez annyiban befolyásolja az előterjesztésben foglaltakat, hogy tulajdonképpen a határozati javaslatok közül a római 3-as ponttal jelzett határozati javaslat szövegét érinti ez a módosítás. Az előzményt tudjuk, hogy a korábbi intézményvezető a magasabb vezetői megbízásáról lemondott és kérte visszahelyezését a tagintézményvezetői munkakörbe. Ez így történt, és abban a levélben, abban a tájékoztatásban, amit képviselőtársaim is megkaptak, abban szerepelt, hogy a helyettesítés feladatokat a képviselőtestület döntéseig Balázsné Bíró Valéria látja el. És nyilván a felső vezetői megbízásról való lemondás
maga után vonja azt, hogy pályázatot kell kiírjunk a magasabb vezetői munkakör betöltésére. Az egyes határozati javaslat ugye erről szól, hogy pályázatot ír ki az önkormányzat képviselőtestülete. A második arról szól, hogy felállítja azt a bírálóbizottságot, aki majd a beérkezett pályázatokat áttekinti a szakmai életutat és javaslatot tesz majd a képviselőtestület irányába valamely pályázat elfogadásáról. A római 3-as ponttal jelzett határozati javaslat utolsó mondata úgy szólt, hogy Balázsiné Bíró Valéria intézményvezető helyettes bízza meg az önkormányzatunk az intézményvezetési feladatokkal a sikeres pályázat elbírálásáig. A legelőször felolvasott lemondás alapján itt felmentési idő veszi kezdetét, ami 1 hónapos időtartamú. Tehát a sikeres pályázat elbírálása azt követően fog megtörténni, hiszen május 1-i betöltéssel javasoljuk betölteni a munkakört. Tehát előterjesztőként a római 3-assal jelzett határozati javaslatot aként módosítom, aként teszem fel majd szavazásra a kérdések és vélemények elhangzása után, hogy az utolsó 4 szó lemarad belőle. Tehát a sikeres pályázat elbírálásáig szavak törlésre kerülnek. Kérdések első körét megnyitom. Köszönöm szépen, a kérdések első körét lezárom. Kis Zsigmond képviselő úr, parancsoljon. Köszönöm a szót, polgármester úr. Hát igazából ez a harmadik római 3-as javaslat, ez egy mondat az egész. Nem látok benne pontot sehol, nem is ez a lényeg, hanem az, hogy... jól látja. Hanem a lényeg az, hogy mi lesz utána, hogy ez a Bíró Valéria akkor végleg elmegy, vagy lehet, hogy holnap megint táppénzen lesz, mert ugye 1 hónapot úgy töltött el, hogy majdnem végig táppénzen volt. Ahogy az információ jó, hogy 3 napot dolgozott ebben a hónapban. Tehát mi a garancia arra, hogy ezt az intézményünket, ami azért nem akármilyen felelősségteljes munkát végez, önkormányzatunk és városunk érdekében, hogy el fogja látni a jövőben ezt a feladatot. Köszönöm nem szépen. jobb lenne esetleg valakit már most akkor megbízni, egy olyan embert, aki legalább itt végig itt lesz, még amíg eldől az, hogy ki lesz az intézmény. Köszönöm szépen a kérdést. Balázs Sándor, elnök úr, parancsoljon. Köszönöm a szót. Én az illetmény és juttatások címszó alatt történő mondatra hívnám fel a figyelmet. Az pedig így szól, hogy a munkatörvénykönyvéről szóló 2012 évi első törvény továbbiakban MT, tehát törvény szerint megállapodás alapján, tehát ebből nem derül ki a pályázatban történő illetmény nyilvánvaló, hiszen majd a 2 fél közös megegyezésével fog ez realizálódni. De már most szeretnék arra utaló magatartást kifejezni, hogy én mindenféleképpen szeretném, amikor elbírálásra kerül esetleg egy sikeresnek ítélt pályázat az elbíráló bizottság részéről, hogy ez az előterjesztés tartalmazza azt az összeget, ami az adott pályázatban kiírt feltételeknek megfelelő személy fog a továbbiakban munkabérként megkapni, illetve mindenféle póttámogatásokkal együtt kérném. Ezt tenném azért, vagy azért kérdezem, vagy bocsássa meg, elnök úr, ez most kérdés, vagy nem kérdés, hogy van-e rá lehetőség, ugyanis ha ez így van, akkor ezt esetleg lehet célszerű lenne beleépíteni ebbe a pályázati kiírásba, hogy azzal is értsen egyet, mert erre vonatkozó utalás nincs. Tehát amikor ő eldöntésre fogja tenni, hogy zárt ülés legyen, vagy nyitott ülés, én szerintem ehhez fontos adalék az, hogy ez abba szerepeljen. Köszönöm szépen a kérdéseket. Második. Oké. Kis Zsigmond képviselő úr kérdésére. Mi lesz ezt követően? Ugye ez volt a kérdés. Hasonlítanám ezt a helyzetet a házi orvosi körzet betöltéséhez, hiszen ott is, ahogy elmondtam, az a legjobb megoldás, hogyha megtaláljuk azt a fix embert, aki ténylegesen ott látja el azt a feladatot,
ahol kell, nem pedig helyettesítéssel oldjuk meg. Itt is ez a cél, nyilván nekünk most az a feladatunk, hogy ez alatt a egy hónapos időtartamban megtaláljuk azt a megfelelő embert, akit majd a szakmai bírálóbizottság is megfelelőnek tart, hiszen itt az lenne a legfontosabb, hogy olyan képesítéssel rendelkező, illetve gyakorlattal, tapasztalattal rendelkező embert találjunk, aki képes elvezetni ezt az összevont intézményt. Láttuk, egyetértek, ez egy komoly intézményünk, amelynek az irányítása olyan kézbe kell, hogy kerüljön, amivel mi is megbízunk. És egy korrektül együttműködik majd az önkormányzattal. Erre ezt tudom mondani, hogy ez a dolgunk, hogy megtaláljuk azt a megfelelő embert. Ezért kell minél hamarabb kiírni a pályázatot. Bízunk abban, hogy februárban, ez azt fogja eredményezni, a február hónapban esedékes soron következő testületi ülésen, erről döntenünk kell. Remélem addig megtaláljuk az embert, a megfelelő szemét. Valás Sándor elnök úr kérdésére Jenző urat kérem meg, hogy adja meg a választ. Köszönöm, polgármester úr. Amikor 2020. november 1-én az ágazatban dolgozók átkerültek a közalkalmazotti jogszabályról a munkatörvénykönyve hatálya alá, akkor többek között a törvénynek a indokolása azt tartalmazta, hogy ez azért is lesz jó, vagy azért jó, mert így az ágazatban dolgozók munkabére rugalmasabban és kötetlenebb formában megállapítható. Igen, nyilván ha majd lesz egy pályázó a kiírás alapján, akkor lesz egy egyeztetés, nyilván ő is fel fog lépni igénnyel, a fenntartó is tud egy keretet megszabni, tehát lesz majd egy alkupozíció a munkabérre vonatkozóan, és természetesen, mivel a leendő új intézményvezetőt a képviselőtestület fogja kinevezni, kvázi munkaszerződést kötni vele, ezért nagyon jó, hogy a munkaszerződés egyik kötelező tartalmi eleme a munkabér rögzítése, tehát mindenféleképpen a képviselőtestület elé fog kerülni. Köszönöm szépen, Jegyző úr. Nem tettem fel a kérdést. Jó, ettől függetlenül pótolom a hiányosságomat és korrigálom a bakit, amit elkövettem. Azzal kellett volna kezdenem, hogy megkérem az Egészségügyi, Kulturális és Ifjúság és Sportbizottság elnökét, Matkolné dr. Antos Bernadettet, hogy ismertesse a bizottság álláspontját. Elnézést kérek. Igen, köszönöm a szót, polgármester úr. Mi is megtárgyaltuk és elfogadásra javasoltuk. Köszönöm szépen. A kérdések második körét nyitom meg. Csillag János képviselő, parancsoljon. Következőt szeretném kérdezni, polgármester úr, ha már Balázsné Bíró Valéria nem vállalta ezt a tevékenységet, és igazából szerintem túlzottan nem is bonyolódott bele, hiszen elég hosszú időt távpénzen töltött, és tudtommal se az átvétel, se a leltás semmi nem történt meg, akkor miért nem kérjük meg a volt intézményvezetőt, aki jelenleg is ott dolgozik a televízió vezetésével foglalkozva, hogy addig legalább lássa el ezt a feladatot, és akkor nem kellene azon idegeskednünk, hogy a pályázat vajon nyertes, vagy nem lesz nyertes, mikor és mikor lesz erre megfelelő emberünk. Köszönöm szépen a kérdést, képviselő úr. Bármi lehetséges ebben az időszakban, ebben a felmentési idő alatt, vagy ránk váró napokban, tehát bármi előfordulhat. Nekünk most az a legfontosabb dolgunk, hogy a pályázatot kiírjuk, és kezdeményezzük azt a megoldást, hogy megtaláljuk a megfelelő személyt. Véleményezni kívánja valaki az anyagot? Köszönöm szépen a jelzést, Györfi Lajos polgármester úr, parancsoljon. Köszönöm szépen a szót, polgármester úr. Én csak szeretném megköszönni az előző intézményvezető Galiné Leandra munkáját, aki közel 5 éven keresztül vezette az intézményt, és a tagintézményvezetői munkájához pedig további sok sikert kívánok. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Oké. Köszönöm szépen, egyeztettem Jegyző úrral a szavazás menetéről, tehát mivel módosító indítvány nem volt, előterjesztőként ezt korrigáltam, ezt az utolsó mondatot a harmadik határozati javaslatban, tehát egyben teszem fel szavazásra a kérdést. Kérem, most szavazzanak.
Köszönöm szépen. 10 igen és 2 tartózkodás mellett a képviselőtestület elfogadta az előterjesztőben foglaltakat és a határozati javaslatban foglaltakat. Köszönöm szépen. A mai tanácskozás ezzel véget ért, az ülésbe zárom. Köszönöm szépen az aktív részvételt.